Sziasztok! Ma jöttünk egy újabb videóba, a megmutatom a biciklit. Nézzétek! Ez az én bicikli. Ma fogunk menni biciklivel. Nem tudom, látjátok, de valahogy kell fogjam. Idáig megmutatom. Itt. És most megyünk lefele. Remélem, hogy fogjátok látni, hogy megyek. És jó. Ott megyek le, ott. Nagyon szép. Nagyon jó. Az a szívele. Nagyon jó, nagyon tetszik. Nagyon jó, nagyon tetszik. Adjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Majd a következő videóban találkozunk. Sziasztok!